Jó napot kívánok! Köszönöm Mester Dávid zongoraművésznek, hogy ilyen gazdag zenei világgal fogadott itt bennünket ma délelőtt. Nagy szeretettel köszöntöm Önöket a költészetnapi matinénkon. Kicsit megelőzzük a költészetnapját, mivel az hétköznapra esik, úgyhogy nagy hála és tisztelet Önöknek, hogy együtt töltenek velünk ma délelőtt bő másfél órát. József Attila születésnapján minden évben a Vígszínházban már hagyomány, hogy kollégáimmal együtt kiállunk Önök elé, és elmondjuk kedvenc költőink verseit, vagy éppen elénekeljük a megzenésített verseket. Én nyitásképpen, amellett, hogy József Attilára is emlékezünk, a 80 éve meggyilkolt Radnóti Miklós emlékelet is fejet hajtunk. 10 éve halt meg Borbély Szilárd, a modern magyar irodalom egyik kiemelkedő alakja. 5 éve temettük el Tandori Dezsőt, aki a magyar nyelv csúcsaira jutott el a költészetében, és Térei Jánost, aki fiatal halála ellenére egy fantasztikus, nagy, széles kiterjedésű életművet hagyott ránk, megkerülhetetlen életművet. Most egy rövid részletet idéznék nyitányképpen Radnóti Miklós naplójából, 1938. december 28-án jegyezte be. Eser Székely Est. Attila verseinek nagy visszhangja van. Ringyó nyavajás közönség, szitkozódom magamban. A Nagyon fáj című kötetből 80-100 példány fogyott. A legszebb verseiből fogyott ennyi 2 év alatt, 2 pengőért, vagy 260-ért. És hogy 4 kézláb bemászott a tehervonat 2 kocsia közé, 2000 példányt adott el Cserépfalvi 7 pengős árban 3 hónap alatt az összes versekből. De most valahogy mást is éreztem, ahogy figyeltem ezt a ringyó tömeget. Többen mondták magukban a verset, és az úgynevezett olvasók voltak jelen, mert nem ismertem őket. A versek átfordultak náluk is a halhatatlanságba. Külön akusztikát kaptak a halállal. Talán 1 éve, másfél éve munkásoknak tartottam előadást róla, egy emlékesten is valami ilyesmit mondtam. A mű, amit a költő haláláig alkot, halálával hirtelen egész lesz, és a kompozíció, melyet életében szinte testével takart, a test sírbe hultával válik láthatóvá. Fényleni és nőni kezd. És Önöknek és nekünk, kortárs költőknek megadatott az, hogy láthattuk a bámulatos metamorfózist, amikor egy folyton épülő mű teljesen készen átfordul az időtlen öröklétbe, és ehhez az kellett, hogy egy csodálatos kedvességű, fiatal férfit kiszedjenek a tehervonat ütközői közül, és összetört tagokkal, és régen összetört lélekkel eltemessenek Balatonszárszón. Furcsa érzés, és rettentő tanulság, és hányan tanuk erre itt tudatosan? Nézek körül, elönt a keserűség. Még tapsoltok? Emlékszem, a végén ezt mondtam, a tiszta és mindig világosságot áhító lelkem törvényszerűen teljesedett be a sors. Megalázó szegénységben élt, folytonos és egyre szaporodó politikai csalódások közt. Ilyen úgynevezett természetes halált csak egy költő halt még a magyar irodalomban, Petőfi Sándor.
a magyar szabadság költője a segesvári csatatéren. Nem bírta volna elviselni azt, ami következett. Attila sem. Azt csodálnám, ha élni tudott volna. S ezt csodálom néhányunknál is, akik még élünk. Köszönöm. Először Tar Renátát kérném a színpadra József Attila Tűz van című versével. József Attila, tűz van. Tűz van! Ég a malom! Ne bántsatok, én nem akarom! Jaj, tán csak bennem ég az a malom. Ne bántsatok, én nem akarom, csak néha hittem úgy álmaimban. Azért ordítok hát, ha elhiszik, hogy tűz van. Tűz van. Nagykedvű, éhes nyújtózásokkal, nyurga karokkal kalimpál az égnek. Belül ég, de kívül éget. Hát senki se érzi, csak én. Vagy meghaltak már mindannyian? Meghalt a magyar, a jány, a legény? Hiszen itt járnak körülöttem, húsból és vérből vannak. Moziba mennek, esznek, isznak. Hát én hiába bőgök itt nekik, vagy nem sírok én csak magamnak. Elég a búzánk! Elég a lisztünk! Hát jobb lesz, hogyha majd a füstből az angyalok sütnek kalácsot! Tűz van, és ti a tüzes tűzben jártok! Ha engem láttok, bolondot láttok, mert én tudom a ti haláltok. Szemetek elé este állott, fületekre a csönd leszállott. Nem érzitek a faló lángot, ó, én tudom a ti haláltok! Mégis a fületekbe állok! S dühötten, bőgve, konokul, reszketve, félve csak kiálltok. Tűz van! Tűz van! Tűz van! Nincsen apám, sem anyám, se Istenem, se hazám, se bölcsőm, se szemfedőm, se csókom, se szeretőm. Harmadnapja nem eszek, se sokat, se keveset. 20 esztendőm hatalom, 20 esztendőm eladom. Hogyha nem kell senkinek, hát az ördög veszi meg. Tiszta szívvel betörök, ha kell, embert is ölök. Elfognak és felkötnek, áldott földdel elfödnek, halált hozó fűterem, gyönyörű szép szívemen. József Attila radikális, anarchista versét, a Kex együttes által megzenésített versét ifjú Vidnyánszky Attila énekelte el. Emiatt fogták perbe, és Horger Antal úr ezért távolított el ezért a versért az egyetemről. Térei Jánost említettem az imént, és egyik interjújában a következőt mondja: engem a nyelv szorosan ideköt, ha egy hónapnál tovább vagyok bárhol a világban, fészkelődni kezdek, és hiányozni kezd a nagy körút, meg a 4-es-6-os. Pedig a 4-es-6-os tényleg minden költészetet nélkülöz.
Már gyerekkoromtól is döntő emlék a magányos kívülállás, folytatja, ami az irodalomból is megmaradt. Nem hiszem, hogy iskolát teremtettem volna, van néhány ember, akinek sokat jelent, amit írok, legalábbis gyakran tudatják velem, de remélem, ők nem engem követnek, hanem a maguk intencióit. Én sohasem olvastam valakit azért, mert olvasni illett. Hát, következik most két csodálatos fiatal kollégám, Dino Benjamin és Ertől Zsombor, akik megidéznek egy rövid párbeszédet Térei János utolsó drámájából, a Szodomában kövérebb a fű című darabból. Dino Benjamin és Ertől Zsombor. Szodomában szél fúj, csontighatoló, ágakat tördelő, kukákat borogató szél. Akkor mégis miért van ebben a városban mindenki az utcán? Egész nap, éjszaka is. Úgy tudom, nincs munkájuk. És otthonuk? Hát az muszáj, hogy legyen. Az törvény. De nem láttam még ezeknél züllöttebb alakokat. Megbámultak. Nem kérdés. Ez a város egy hány inger. A templomok előtt fakabát, az iskolák körül betonerődök. De miért? Egyfolytában merénylettől tartanak, miközben ők maguk a merénylet. Négysávos, zöldszegélyű, pálmafás sugárutak. Közben meg olyan keskeny sikátorok, hogy a falat súrolod. A bizonytalanokat elkasszálják. Éjjel fényben úszik a főtér, mint egy ítéletnapi műtő. Délben meg a tűzőnapon káprázik. Megmondták, sehová nem tanácsos egyedül menni. 20 méter után felszívódsz az első kapuajban, és nyisz? Láttam, elhiszem. Azt is láttad, milyen piszkos a folyó? Nem hiszem el, hogy ez a Jordán. Az egész város úszik a szemétbe, mondom, hány inger? Szodomában megszorítások vannak. Házkutatások, letartóztatások. Legkevésbé a bűnözés miatt. És fullasztó a rossz kedv. Jól tettük, hogy feljöttünk a hegyre. Durva hely. De ő tényleg más. Milyen? Majd meglátod. Elnézést. Parancsoljon. Elnézést kérek, uram. Elnézést, hogy ilyen lehetetlen időpontban zavarjuk. Kihez van szerencsém? Ön családos ember, és hamarosan vacsora idő. Bocsánat, Rafael, örülök, hogy megismerhettem. Örvendek, én Lót vagyok. Gabriel, egy szóra ugrottunk be, mondanám, de az olyan link volna. Örvendek, Gabriel úr, Lót vagyok. Köszönjük, hogy beenged minket, kedves Lót. Hogy van a felesége és a két szép lánya? Hát, Sötét hely ez a város. Eldurvult, könyörtelen és istentelen is. De tudjuk, hogy itt is él néhány igaz ember. Őket keressük. Tizet kell találnunk. Segítene? Van még remény? Nagyon szívesen. 3x10 igaz embert fogok ide szólítani. Bebizonyítom önöknek. Kérem hát a színpadra Igó Évát, Orosz Ákost, Hullan Zsuzsát, Majsai Nyilas Tündét, Bach Katát, Wunderlich Józsefet, Brass Bencét, Medvecki Balást, Kopek Jankát és Kövesi Zsombort. Dino Benjaminnak és Ertől Zsombornak köszönjük. József Attila, Isten. Láttam, uram, a hegyeidet, s olyan kicsike vagyok én. Szeretnék nagy lenni, hozzád hasonló, hogy küszöbödre ülessek, uram. De apró szívem vajon, hogy tetszene néked? Roppant hegyeid dobogásában,
elvész az ő gyönge dadogása. Miért nem tudom, hát sokkal szebben, mint a hegyek, vagy mint a füvek. S ágyam alatt hál meg a bánat. Szívükben szép zöld füvek égnek, hogy az elfáradt bogarak mind hazatalálnak, ha esteledik, s te nyitott tenyérrel térdig csobogó nyugalomban, ott állsz az útjuk végén. Meg nem zavarlak én, uram. Elnézel kis virágaink fölött. Géretz Attila, így bocskorosan. Így bocskorosan, ugye megnevettek, hogy márványt törni hegynek indulok. A számon pimasz mosolygás a jelszó. Füttyöm csibészes. Én is feljutok. Nincs tömött zsákom, s hegymászó botom. Segítő kezettán egy társ sem ad. De vihart oldó déli szél kölyök fejemre borzol lágy barackokat. És hegytetőn majd minden messz lehántva, én is kacagva szélnek öltözök. Karjukra fűznek mind a fénynyalábok, és eltáncolunk a fejetek fölött. Így bocskorosan, ugye megnevettek, hogy márványt törni hegynek indulok. A számon pimasz mosolygás a jelszó. Füttyöm csibészes. Én is feljutok. Baranyi Ferenc, tudod-e, mit teszel? Mikor csalóra adod a voksod, tudod-e, mit teszel? Mikor a karvajt hattyúnak mondod, tudod-e, mit teszel? Mikor sugárként hódolsz a ködnek, tudod-e, mit teszel? Mikor nem sírsz, ha másokat ölnek, tudod-e, mit teszel? Mikor gyáván vagy színlelve tapsolsz, tudod-e, mit teszel? Mikor botlásd csak, ha igazat szólsz, tudod-e, mit teszel? Mikor mosolyod csak, mi sanda, tudod-e, mit teszel? Mikor süket vak vagy, kész a karva, tudod-e, mit teszel? Mikor nem hallod kételyed meg, s nem nézed azt, mi kínos szemednek, tudod-e, mit teszel? Ha tudod, sírig élj megvetésben, ha nem, megbocsát Isten. De én nem. Térei János, átlagos magyar. Az átlagos magyar lakások rákfenéje a szűk, sötét és folyosószerű előszoba. Nem férsz be, burzsoá. Nem fér be a lélek.
Naponta én is pont ilyen lakásba érkezem, mint átlagos magyar. Célba jutni. Belépni az új történetbe. Az első benyomás lemeztelenít. A birtok képén tükröződő ízlés, vagyon, egyik-másik árulkodó hiánya, minden zúg a tér lakóiról mesél. Itt kifújhatod magad, megpihenhetsz. Zsilipkamrában a búvár. Nyomáskülönbség, leküzdöd, kivárod azt a bizonyos 7 másodpercet, amely alatt megítélnek. Belépni bonyolult, ha lepakolni nincs hová. Sem szabad fogas, sem szekrény. Szóltam előre, hogy ne járkálj ennyi évesen holmikkal. Nagy találkozáshoz nagy levegő kell. Búcsúzkodni a kín maga. Nem férsz a kabátodhoz. Valaki mindig a lábad alatt van. Te meg a másoké alápakoltál. Nem férünk egymástól. Burzsuá. Kiöregettem a kényelmetlenségből. Ami szűk, nekem elmúlt. Az előszoba kényszerít egymásra minket. Térei János, nővérszálló. A nővérszálló vasízű vizét sosem felejti. Az éjszakányi hosszú platánsorok és buja pártállami parkok városában. Szobatársnője ízetlen téli paradicsom. Ő maga pihés őszi barack enyhe ütődéssel. Néha beszabadul hozzájuk a fiú. Mert kell az őrület, mint a mohának a harmat kisváros novemberébe. Anyaghibás babakék és krémszínű csempék, tánczenei koktél demokratikus DJ-vel, mindenkinek valamit. Normális emberek, normális uszodában, közértben, sorban állva pénteken. A nővérszálló vasízű vizében oldódik a gátlás és szorongás. Ő maga például mondén táncosnőnek, vagy ő nyugatnémet popsztárnak álmodja magát vasárnaponként, kimenő idején, alul és fölül is, csipkében. Bár egy ideig ezt senki se látja. Aztán jön egy harapós újonc. Egy személyes hat test, akinek jól esik végig vadászni egy fitos lányokkal teli folyosót. Mert kell az őrület, mint a mohának a harmat, kisváros novemberébe. Petőfi Sándor, Fa leszek, ha. Sziasztok. Fa leszek, ha fának vagy virága, ha harmat vagy, én virág leszek. Harmat leszek, ha te napsugár vagy, csak hogy lényünk egyesüljenek. Ha leányka, te vagy a mennyország, akkor én csillaggá változom.
A leányka, te vagy a pokol, hogy egyesüljünk. Én elkárhozom. József Attila, ülünk egymás mellett. Ülünk egymás mellett a padon. Ülünk egymás mellett. Némán, hallgatagon. Ő nem szól hozzám, és én se szólok néki. Miért kell a csüggetnek búsan mégis élni? Nem szólok hozzá, bár tudom, hogy szerelme. Hallgatok mellette, bár tudom, a lelke szerelme csupán érte még. S azt is tudom, hogy meg fog siratni még. Petri György, reggeli. Kávét önt a csészébe, tejet önt a kávéba, cukrot a teljes kávéba, kiissza a teljes kávét, anélkül, hogy rám nézne. Anélkül, hogy egy szót szólna. Kimossa a csészét, amiben a kávéja volt, amiben a kávéjához a tej volt, amiben a teljes kávéjához a cukor volt. Rágyújt, karikát fúj füstből, anélkül, hogy rám nézne. Anélkül, hogy egy szót szólna. Hamut pöccent a hamutartóba, kifújja a füstöt, hamut pöccent, anélkül, hogy rám nézne. Anélkül, hogy egy szót szólna. Kifújja a füstöt, és elnyomja a hamutartóban a cigaretta végét. Esőkabátot vesz, mivel hogy esik. Veszi a kalapját, anélkül, hogy rám nézne, anélkül, hogy egy szót szólna. Megy ki az esőbe. Az esőkabátjában, a kalapjában, anélkül, hogy és anélkül, hogy és én a kezembe fogom a halántékomat, és sírok. Pilinszky János, örökkön örökké. Várok, hogyha váradsz. Megyek, ha terelsz.
Maradék szemérmem némasága ez. Úgy se hallanád meg hangot, ha adok. Sűrű panaszommal jobb, ha hallgatok. Tűrök és törődöm engedékenyen. Mint Izsák az atyát, én se kérdezem, mi végre sanyargatsz. Teszem szótalan, szófogadó szolga, ami hátra van. Keserűségemre úgy sincs felelet. Minek adtál ennem, ha nem eleget? Miért vakítottál annyi nappalon, ha már ragyogásod nem lehet napom? Halálom után majd, örök öledem, fölpanaszolom akkor, mit tettél velem. Karjait közt végre kisírom magam, csillapíthatatlan sírok hangosan. Soha se szerettél. Nem volt pillanat. Ennem is, ha adtál, soha magadat. Örökkön örökké sírok, amért annyit diderektem, érted? Magamért. Vége érhetetlen zokogok veled, ahogy szorításod egyre hevesebb, ahogy ölelésem egyre szorosabb, egyre boldogabb, és boldogtalanabb. József Attila, a kutya. Oly lompos volt és lucskos, a szőre sárga láng. Éjségtől karcsú, vágytól gírhes, szomorú derekáról messze lobogott a hűvös éjj szél. Futott, könyörgött. Tömött, sóhajtó templomok laktak a szemében, s kenyérhéját mi egymást keresgélt. Úgy megsajnáltam, mintha belőlem szaladt volna elő szegény kutya, s a világból nyűvötten ekkor mindent láttam ott. Lefekszünk, mert így kell, mert lefektet az este. És elalszunk, mert elaltat végül a nyomorúság. De elalvás előtt még, feküdvé, mint a város, fáradtság, tisztaság, hűsboltja alatt némán egyszer csak előbúvik nappali rejtekéből belőlünk azaz oly igen éhes, lompos, lucskos kutya. És Isten hulladékot, Isten darabkákat keresgél. Mindjárt érkezni fog a következő 10 igaz ember, akiket áhítottak a bibliai, megidézett bibliai személyek. Föl fog bukkanni Tandori Dezső és Borbély Szilárd alakja is az elkövetkezendő pillanatokban. Tandori Dezső rengeteget írt, fantasztikus, hatalmas, léptékében is hatalmas léptékű az a mű, amit ránk hagyott, következőképpen ír. Nekem talán azért kellett sokat írnom, mert az élet másképp nem lehetett elégségemre. Hiába, hogy belefeledkeztem sokszor, s inkább elviseltem a maszk gyanút, fő, hogy kedre, szerda mégis. És ennél a zuhanásnál kivédett, hallom a kérdést. Én pedig mondom, az angyal, az angyalom. Borbély Szilárd a következőket írta. A számoknak szintén vannak valóság vonatkozásaik. Van például az asztalon 5 alma, de az 5 fogalma nincs az asztalon. Csak annak a tudatában létezik, aki megszámolja az almát. A prímszámok
titokzatos dolgok, mivel teljesen szabálytalanul bukkannak fel a szám sorban. Egy matematikai sejtés szerint minden páros szám leírható két prím szám összegeként. Egy másik sejtés szerint végtelen sok prím szám van, de ez nem biztos. Semmi sem biztos. Az sem, hogy van-e valóság, vagy csak a számok vannak. Van-e bármi, amit birtoklunk? Mit jelent a birtoklás? És mit jelent a nincstelenség? Hölgyeim és uraim, a következő 10 igaz ember. Nagy Kálózi Eszter, Szilágyi Csenge, Karácsonyi Zoltán, Szántó Balázs, Kovács Patrícia, Gados Béla, Seres Zoltán, Kőszegi Ákos, Csapó Attila és Festbaum Béla. Vörös Sándor, a két nem. A nő tetőtől talpig élet. A férfi nagyképű kísértet. A nőé mindamely élő és halott, úgy, amint két kézzel megfoghatod. A férfié mindenről egy csomó kétes bölcsesség, nagy könyv, zagyvaszó. A férfi akár bölcs vagy csizmavarga, a világot dolgokká széthabarja, s míg zúg körötte az egyörök állam, címkék közt él, mint egy patikában. Hiába jár be földet és eget, mindig a semmiségen át üget, mert hol egység van, részeket teremt, s névvel illeti a végtelent. Lehet kisember, lehet nagy vezér, alkot s rombol, de igazán nem él, s csak akkor él, vagy tán csak élni látszik, ha nők szeméből rá élet sugárzik. A nő mindennel pajkos eleven, csak az aprózó észnek idegen. A tétlen vizsgálótól összefagy, mozogj és mozgasd, s már királya vagy. Ő lágy sóvárgás, helyzeti erő, oly férfit vár, kitől mozgásba jő. Alakja, bőre, hívást énekel, minden hajlása életet lehel, mint menny a záport bőven osztogatva. De hogyha bárki kétkedőn fogadja, tovább libeg, s a legény vérig sértve letottyan címkéinek bűvkörébe. Valóság, eszme, álom és mese úgy fér hozzá, ha az ő köntöse. S mindent, mit párja bölcsességbe ránt, ő úgy visel, mint cinkos pongyolát. A világot, mely észnek idegenség, bármeddig hántod, mind ő néki fájtla. S végső királynői díszruhája a mesztelenség. Te sem volnál, ha nem volnék, ha én hozzád nem hajolnék. Osztódom én, osztódol te, só vagy az én kenyeremben, mosoly vagy a bajuszomon, könyv vagyok a két szemedben. Köt a véred, köt a vérem, szeretőm vagy és testvérem. Köt a vérem,
köt a véred, szeretőd vagyok, s testvéred. Szellőm vagy, ki megsimogatsz, viharom ki szerte szaggatsz. Szellőd vagyok, ki simogat, viharom ki szétszaggatlak. Ha nem volnék, te sem volnál, én sem volnék, ha nem volnál. Vagyunk ketten, két szép nyárfa, s búvunk egymás árnyékába. Ha nem volnék, te sem volnál, én sem volnék, ha nem volnál. Vagyunk ketten, két szép nyárfa, s búvunk egymás árnyékába. Szilágyi Csenge, Mester Dávid kompozícióját hallotta Kányádi Sándor Két nyárfa című versére. Zoltán. Tandori Dezső, Doboz és Tulipán. Kis mackó jött a házba, csokis doboz fedelén. Tulipán lett a barátja, nem ritka barátság télen. Egy fényes, hűs ablakban hamar összeismerkedtek. Ott álltak éjjel-nappal, de főleg egymás mellett. A tulipán tudta, a mackót miért hívják kisdoboznak, de még így sem hihették a kinyitást ekkora rossznak. Kinyitottuk. Ő is várta. De onnantól fogva folyton feküdnie kellett, különben potyogott belőle a bombon. A tulipán nyugtalan lett a fekvőbeteg láttán, nem érzett többé kedvet semmihez az ég világán. Mi nyomban megígértük, álltok még egymást mellett, s ők azt felelték, kérjük, siessetek valamelyest. A csokit sietve megettük, de a tulipán lehullott. Most már fekhetnek együtt. Vagy most megint csak fekhetnek. A kis doboz, és benne a szirmok. Borbély Szilárd, a bizalomhoz. Agatón 3 éven át követ tartott a szájában, amíg a hallgatást meg nem tanulta. Amikor már tudott hallgatni, úgy döntött, hogy a türelmet is megtanulja. De nem volt hozzá türelme. Valaki mindig felbosszantotta. Ha egyedül élhetnék, mondta. Kivonult hát a pusztába, messziről hordta a vizet. Egy nap, miután a kancsót megtöltötte, az kiborult. Ismét megtöltötte. De az ismét kiborult. Majd 3. fáradt hiába. Ekkor türelme hirtelen elfogyott, és ő is kiborult, a cserépedényt pedig összetörte. Később magába szállt, és bocsánatot kért tőle. A kancsó megbocsátott, és így oktatta. Senkiben se bíz. Nincs kártékonyabb érzés a bizalomnál. Szülője minden indulatnak, mondta a cserép. Ekkor visszatért az emberek közé. És íme. Ettől fogva bölcs volt a megértésben, fáradhatatlan a munkában, takarékos az ételben. A kutyához légy hasonló,
aki ha zaklatják, kimegy. És távozott az életből, miután elunta a világ zaklatásait. Térei János Asztali Zene című színdarabjából lesz egy részlet. Keveslem. Keveslem. Nem igaz, nem zápor jön. Nem igaz, mert havazás jön. Sűrű tömött felhőkből, sűrű pelyekben havazás. 2 méteres hó. Na, azt szeretem. És szeretném, ha idén tényleg jégcsap nőne a párkányra. Tömérdek hóhulna a hóra. Millió dunnányi hó leesne az ünnepekre és a tetthelyekre. A dérvertes sétányra a Duna közepében. Én láttam, hogy a Gellért-hegy oldala csupasz. A Tabán földje véraláfutásos. Legyen fehér. Arcátlanul fehér. Pihenjen a megbocsájtás vattájába takarva a város. Reményik Sándor, kegyelem. Először sírsz, azután átkozódsz, aztán imádkozol. Aztán megfeszített körömszakadtig maradék erőd, akarsz eget ostromló akarattal, s a lehetetlenség konok falán zúzod véresre koponyád, azután elalélsz. S ha újra eszmélsz, mindent újra kezdesz. Utoljára is, tompa kábulattal, szótalanul, gondolattalanul mondod magadnak, mindegy, mind hiába. A bűn, a betegség, a nyomorúság, a mindennapi szörnyű szürkeség tömlöcéből nincsen, nincsen menekvés. És akkor magától megnyílik az ég, mely nem tárult ki átokra, imára, erő, akarat, kétségbeesés, bűnbánat hasztalanul ostromolták. Akkor megnyílik magától az ég, s egy pici csillag sétál szembe véled, s olyan közel jön, szépen mosolyogva, hogy azt hiszed, a tenyeredbe hull. Akkor magától szűnik a vihar, akkor magától minden elcsitul, akkor magától éled a remény. Álomfáidnak minden aranyágán, csak úgy, magától, friss gyümölcs terem. Ez a magától, ez a kegyelem. Borbé Szilárd Halotti Pompa című kötetének fülszövege. De hogy ne botránkoztassuk meg őket, menj a tengerhez, vesd be a horgot, és fogd ki az első halat, amely ráakad. Amikor felnyitottad a száját, találsz benne egy ezüst pénzt. Vedd ki, és add oda nekik, értem, és érted. Péter úgy tette, hogy Jézus mondta, és kimenvén a tenger partjára bevetette a horgot, és kihúzta a halat. És amikor kinyitotta a hal száját, benne volt az ezüst pénz. Ekkor a hal így szólt. Legyen ez a történet emlékmű, érted, aki kegyetlen halász vagy, az ezüst pénzért, amely a számban az életet jelenti, és értem,
akit ha visszadobsz a vízbe, meghalok. Eddig a fülszöveg. Meghalt. És holtnak hittem mind, ki korábban szerette. Véres volt a teste, és büdös, mikor a földbe tette néhány rokon és pár barát. És nem volt velük senki, aki meg tudná mondani, hogy mit jelent a testi feltámadás, amelybe még nem halt bele csak Krisztus. Kit látott visszatérni néhány tanítvány? Nem biztos azonban, hogy ez végleges, mármint a halál ténye. Csupán csak annyi bizonyos, hogy elvész a szem fénye, mind. A bőr megszürkül, ráncos lesz, és fogásra merev, mint egy szövet. És hiányzik valami, de nem leled azt az egy szót, hogy fülébe súgt. Talán emlékezne, egy elmúlt, előző élet vízfénye érkezne most közénk, egy örök Krisztus, aki halott. Csak hús, lélek nélkül, és mint nyelv bűzlik bennünk. Szájban a szó korpusz, immár az örök halál léte. Testi szememben benne van, és meglátom, ha behunyom, halálom. Adi Endre, az Úr érkezése. Mikor elhagytak, mikor a lelkem roskadozva vittem, csöndesen és váratlanul átölelt az Isten. Nem harsonával, hanem jött néma igaz öleléssel. Nem jött szép tüzes nappalon, de háborús éjjel. És megvakultak hiú szemeim, meghalt ifjúságom, de őt, a fényest, nagyszerűt, mindörökre látom. Hölgyeim és uraim, most Csapó Attila, Kosztolányi Dezső Már megtanultam című versét megzenésítve énekli, a zeneszerző Zsótér Zita, aki kíséri is egy. Már megtanultam nem beszélni, egy ágyba hálni a közönnyel, termetten élet nélkül élni, nevetni két szemembe könnyel. Tudok köszönni ostobáknak, bókolni is örjönkve dúltam, hajrázni, ha fejemre hágnak, az életet én megtanultam. Csak oly unott ne volna minden, a jó, a rossz, amit a sorshoz önnön sebem, s úgy tekintem, akár egy esetét az orvos, mindaz, mi fáj és van, megértem, nekem jutalmat hát kiadhat. Nem zöld kölyök vagyok, megértem, halál. Fogadj el fiadnak.
Zsótér Zita, Csapó Attila. Kosztolányi Dezső, Esti Kornél éneke. Indulj dalom, bátor dalom, sápadva nézzen röptöd, aki nyomodba köpköd a fájdalom. Az életen, a szinten a fénybe kell kerengni, hát légy, mint a minden, te semmi. Ne mondd te ez se, az se, hamis se és igaz se, ne mondd, mi fáj te néked, ne kérj vigaszt se. Légy, mint a fű, fa élő, csoda és megcsodáló, titkát ki nem beszélő, röpülő, meg nem álló. Légy az, ami a bölcs kéj felhámja, a gyümölcs héj remek ruhája, zöld szín fán, tengeren a fölszín, mélységek látszata. Na, fussa kerges széllel, cikázva szerte széjjel, ki és be, nappal, éjjel, s mindent, mi villan és van, éri el, tárgyalj bolond szeszéllyel, komázz halálveszéllyel, s kacagd ki azt a buzgót, kinek a méh kell. Mit hoz neked a búvár, ha felbukik a habból? Kezében szomorú sár, ezt hozza néked abból, semmit se lát, ha táncol fényes vizek varázsa, lennyög, botol a lánctól, kesztyűje, mint a mázsa, fontoskodó komoly fagy dagat üveg szemébe, minden búvárnak oly nagy a képe. Jaj, mi sekély a mélység? És mi mély a sekélység? És mi tömör a hígság? És mi komor a vígság? Tudjuk mi rég, mi könnyű, mit mondanak nehéznek, és mi nehéz a könnyű, mit a medvék lenéznek. Ó, szent bohóc üresség, szíven a hegyke festék, hogy a sebet nevessék, mikor vérző heges még. Ó, hős, kit a halál arc rémétől elfed egy víg álarc. Ó, jó zene a hörgő kínokra, egy kalandor csörgő, mely zsongít úgy csitít el, tréfázva mímel, s a jajra rácsap a legszebb rímmel. A céda életet fesd, azt, ami vagy te, tett, test királyi ösztönöddel, ismersz-e még felettest? Az unt anyag meret rest súlyát nevetve lögdel, s a béna megvetett test bukásait a szellem tornáival felettest. Hát légy üres te, és könnyű. Könnyű örökre játszó. Látó, de messze látszó. Tarkán lobogva szászó sejmével, mint a zászló. Vagy szappan buborék fenn, szelek között az égben. És éj addig, míg a lélek szépség vagy a szeszélyek. Mert Isten engem én is csak addig élek. Menj mély fölé derengni, burkolva játszi színben. Légy, mint a semmi. Te minden. Csodálatos. Csodálatos. Hölgyeim és uraim! A következő 10 igaz ember helyett csak 9-et fogok szólítani. Én leszek a 10. Kérném a színpadra Zoltán Áront, Antóci Dorottyát, Horváth Szabolcsot, Bölkény Balást, Rudolf Pétert, Radnai Csillát, Petrik Andreát, Vaskovics Andreát, Telekes Pétert, és itt van az én szerény személyem. El fog hangzani az elkövetkezendő periódusban Sziveri Jánostól egy költemény,
aki valahogy kikopott a magyar irodalomból, a vajdaság nagy költője, hihetetlen magasságokban járt, amikor a költeményeit írta. Sajnos 20 évvel ezelőtt, 34 éves korában meghalt. Most lett volna március 25-én 70 éves, és Zalán Tibor költőtársa így ír, nem játszom el a kínálkozó lehetőségekkel, hogy néz neki ma Sziveri János, meghízott az elmúlt 24 évben, 34 évben, vagy csak megemberesedett, volna, vagy tovább is szélhercegként hordozná magát a csorbuló világban, lecsatlakozna-e ide, vagy oda, vagy megmaradna szabad embernek, szabad gondolkodónak, független alkotónak, kapna József Attila díjat, odaítélni neki egy Kossuth díjat, prima primissimát, vagy ilyesmit, valamikor, valakik, de kik, és mikor? Ezek a spekulációk persze semmire sem jók, annyi bizonyos, halál után hosszú volt a csönd körülötte, előbb csak a kortárs kiadó törődött az életművével, megjelentetve a hátrahagyott, majd az összes verseit. Aztán a Mátis Lívia kiadó gondozónak köszönhetően Sziveri János minden verse címmel megjelent ez, majd Reményi József Tamás szerkesztésében a gondolatkiadónál jelent meg Sziveri János művei gyűjteménye 2011-ben. Rá is emlékezünk ma, a közelmúltban 70 éves lett volna Sziveri Jánosra. Hölgyeim és uraim, a következő 10 igaz ember. Sziveri János, traktoros vers. Ne sírj, nem miattad sóhajtottam. Felszabadulásomat óhajtottam. Nem tud már meglepni semmi se, se világi dolgok, se szent mise. Széttépem, szaggatom a csipetnyi rendet, nem a test az, ami szenved. A szellem önvédelemből takar belső autonómiát. S ha akar, jellegtelenül berreg, mint a traktor. Ez is valami természet fölötti faktor. Csattog a tárcsatüdő, kozmásodik a szántás, legelőt eke ékít, arcomat idült rángás. Amit remélhetek még a magam számára, élni hitetlenül, de életre halálra. Legvégül az ember tetőtől vállig, tételszerűen gazemberré málik. Ne sírj! Nem miattad óhajtottam. Felszabadulásomért sóhajtottam. Most egy dal következik. Antóczi Dorottya, Vörös Sándor Valsztriszt című megzenésített versét fogja énekelni. A zeneszerző Vitus Eszter, ő ül a zongoránál, és hegedünk becsatlakozik még Kis Varga Roberta Izabella. Thank you.
sárga torony gombja, gyors záporok sötéten szaladnak át a réten. Elhull a nyári ének, elbújnak már a vének, hűvös az árny az este, remeg a venyiget este. Az ember szíve kivásik, egyik nyár, akár a másik, mindegy, hogy rég volt, vagy nem rég, lyukas és fagyos az emlék. A fákon piros láz van, lányok sírnak a házban, hol a szádról a festék, kékre csípik az esték. Mindegy, hogy rég vagy nem rég, nem maradt semmi emlék. Az ember szíve vásik, egyik nyár, mint a másik. Megcsörren a cserje gontja, kolompol az ősz kolompja. A dér a kökényt megeste, hűvös és öreg az este. Radnóti Miklós, rejtettelek. Rejtettelek. Sokáig. Mint lassan ért gyümölcsét levél közt rejti ága. És mint a téli ablak tükrén a józan jég virága virulsz ki most eszembe. És tudom már, mit jelent, ha kezed hajadra lebben. Bokád kis billenését is őrzöm már szívemben. És bordáid szép ívét is oly hűvösen csodálom, mint aki megpihent már így lélegző csodákon. És mégis álmaimban, gyakort a száz karomban, és mint álombéli isten szorítlak, száz karomban. Radnóti Miklós, két karodban. Két karodban ringatózom csöndesen. Két karomban ringatózol csöndesen. Két karodban gyermek vagyok, hallgatag. Két karomban gyermek vagy te. Hallgatlak. Két karoddal átölelsz te, ha félek. Két karommal átölellek, és nem félek. Két karodban nem ijeszt majd a halál nagy csöngye sem. Két karodban a halálon, mint egy álmon. Átesem. Egy részletet szeretnék felolvasni Radnóti Miklós naplójából. Ez tulajdonképpen egy levél, amit Komlós Aladárnak írt, és fontosnak találta, hogy a naplóban is szerepeljen. Hogy is kezdjem? A szobám falán három családi kép van, három fénykép másolat,
Barabás egyik meglehetősen ismeretlen aranyfestményének másolata. Ugyanerről a festményről külön a fej, és Simó Ferenc egy nemrégiben felfedezett festményének másolata az öreg Kazinciról. A Kazinci képről csak nem mindegyik nemben fentes látogatom, de az aranyról is sokan, nem a közismert népivé stilizált arc, megkérdezik, a nagybátyád? Vagy a rokon? Od. Igen. Felelem ilyenkor. Arany és Kazinci. S valóban nagy vagy déd nagybátyáim ők. S rokonom a hitét való Balassa, az evangélikus Berzsenyi és Petőfi, a kálvinista Kölcsei, a katolikus Vörösmarty vagy Babics, avagy a zsidó Szépernő vagy Füstmilán, hogy közelebb jöjjek. És az ősök? A Berzsenyi szemével látott Horácius épp úgy, mint a zsidó Salamon, a zsoltáros Dávid király, Ézsaiás vagy Jézus, Máté vagy János, stb. Rengeteg rokonom van. De semmi esetre sem csak Salamon, Dávid, Ézsaiás, Szépernő vagy Füst. Vannak távolabbi és közelebbi rokonaim. Nem mondtam ezzel újat neked. Azt hiszem. Ezt így érzem, és ezen a belső valóságon nem változtathatnak törvények. Zsidóságomat soha nem tagadtam meg. Zsidó felekezetű vagyok ma is, majd később megmagyarázom miért, de nem érzem zsidónak magam. A vallásra nem neveltek, nem szükségletem, nem gyakorlom a fajta vérrögöt, a talajgyökért, az idegekben remegő ősi bánatot, baromságnak tartom, és nem szellemiségem, és lelkiségem, és költőségem meghatározójának. Még szociálisan is csupán bot csinált a közösségnek ismerem a zsidóságot. Ilyenek a tapasztalataim. Lehet, hogy nincs így. Én így érzem, és nem tudnék hazugságban élni. A zsidóságom életproblémám. Mert azzá tették a körülmények, a törvények. A világ. Kényszerből probléma. Különben magyar költő vagyok. Rokonomat felsoroltam, s nem érdekel, csak gyakorlatilag, életileg, hogy mi a véleménye erről a mindenkori miniszterelnöknek, Marótinak, Meizlernek, Féjának vagy Sós Endrének. Ezek kitagadhatnak, befogadhatnak. Az én nemzetem. Nem kiabál le a könyves polcról, hogy mars büdös zsidó. Hazám tájai kinyílnak előttem, a bokor nem tép rajtam, külön nagyobbat, mint máson, a fa nem ágaskodik Lábujhegyre, hogy ne érjem el gyümölcsét. Ha ilyesmit tapasztalnék, megölném magam. Mert másként, mint élek, élni nem tudok. S mást hinni, és másképp gondolkodni sem. Így érzem ezt ma is 1942-ben, 3 hónapi munkaszolgálat és 14 napi büntetőtábor után is. Ne neves ki, tudom, hogy megjártad a háborút, de az más volt. Nem volt megalázó. Kiszorítva az irodalomból, ahol sarka még nem érő költőcskék futkosnak, használhatatlan és nem használt tanári oklevéllel a zsebemben. Az elkövetkező napok, hónapok, évek tudatában is. S ha megölnek, ezen ez sem változtat. Kissé patetikus vagyok, ne haragudj. És ez a levél is nyúlik, nyúlik, és úgy érzem, semmi újat nem mondok neked, s hogy egyetértünk. Vitatkozz. Radnóti Miklós, sem emlék, sem varázslat. Eddig úgy ült szívemben a sok rejtett harag, mint alma magházában a néger barna mag. És tudtam, hogy egy angyal kísér, a kezében kard van. Mögöttem jár, vigyáz rám, s megvéd, ha kell a bajban.
de aki egyszer egy vadhajnalon arra ébred, hogy minden összeomlott, és elindul, mint kísértet, kisholmját elhagyja, és jóformán meztelen, annak szép, könnyű léptű szívében megterem az érett és tűnődő, kevés szavú alázat. Az másról szól, ha lázad, nem önnön érdekéről. Az már egy messze fénylő, szabad jövő felé tör. Semmim se volt, s nem is lesz immár sosem nekem. Merengj el hát egy percre a gazdag életen. Szívemben nincs harag már, bosszú nem érdekel. A világ újraépül. És bár tiltják énekem, az új falak tövében felhangzik majd szavam. Magamban élem át már mindazt, mi hátra van, nem nézek vissza többé. És tudom, nem ment meg engem sem emlék, sem varázslat. Baljós a menny felettem. Ha megpillantsz, barátom, fordulj el és legyincs. Hol azelőtt az angyal állt a karddal, talán most senki sincs. És most, drága három kollégám, a Kaláka és Mikó István megzenésítette Radnóti Miklós Éjszaka című versét fogja együtt elénekelni. A zongoránál Kovács Adrián zeneszerző barátom. Andrea, Baskovics Andrea és Telekes Péter. Most színpadra kérem Márkus Lucát. József Attila. A Dunánál. A rakodópart alsó kövén ültem. Néztem,
hogy úszik el a dinnyehéj. Alig hallottam, sorsomba merülten, hogy fecseg a felszín. Hallgat a mély. Mintha szívemből folyt volna tova. Zavaros, bölcs és nagy volt a Duna. Mint az izmok, ha dolgozik az ember. Reszel, kalapál, vályogot vett, ás, úgy pattant, úgy feszült, úgy ernyedett el minden hullám és minden mozdulás. És mint édesanyám, ringatott, mesélt, és mosta a város minden szennyesét. És elkezdett az eső cseperészni, de mintha mindegy volna, el is állt. És mégis, mint aki barlangból nézi a hosszú esőt, néztem a határt. Egykedvű, örök esőmódra hult. Szintelenül, mi tarka volt, a múlt. A Duna csak folyt. És mint a termékeny, másra gondoló anyának ölén a kisgyermek, úgy játszadoztak szépen, és nevetgéltek a habok felém. Az idő árján úgy remegtek ők, mint sírköves, dülöngő temetők. Én úgy vagyok, hogy már 100 000 éve nézem, amit meglátok hirtelen. Egy pillanat, s kész az idő egésze, mit 100 000 ős szemlélget velem. Látom, mit ők nem láttak, mert kapáltak, öltek, öleltek, tették, amit kell. És ők látják azt, az anyagba leszálltak, mit én nem látok, ha vallani kell. Tudunk egymásról, mint öröm és bánat. Enyém a múlt, s övék a jelen. Verset írunk. Ők fogják ceruzámat, s én érzem őket. És emlékezem. Anyám kún volt. Az apám félig székely, félig román, vagy talán egészen az. Anyám szájából édes volt az étel. Apám szájából szép volt az igaz. Mikor mozdulok, ők ölelik egymást. Elszomorodom néha emiatt. Ez az elmúlás. Ebből vagyok. Meglásd, ha majd nem leszünk, megszólítanak. Megszólítanak, mert ők én vagyok már. Gyenge létemre így vagyok erős, ki emlékszem, hogy több vagyok a soknál, mert az ős sejtig vagyok minden ős. Az ős vagyok, mely sokasodni foszlik. Apám s anyámmá válok boldogon, s apám, anyám maga is ketté oszlik, s én lelkes egyé így szaporodom. A világ vagyok, minden, ami volt, van. A sok nemzedék, mely egymásra tör. A honfoglalók győznek velem holtan, s a meghódoltak kínja meggyötör. Árpád és Zalán, Verbőci és Dózsa, török, tatár, tót, román kavarog e szívben, mely e múltnak már adósa. Szelíd jövővel. Mai magyarok. Én dolgozni akarok. Elegendő harc, hogy a múltat be kell vallani. A Dunának, mely múlt, jelen s jövendő, egymást ölelik lágy hullámai. A harcot, melyet őseink vívtak, békévé oldja az emlékezés. És rendezni végre közös dolgainkat. Ez a mi munkánk. És nem is kevés. József Attila, Thomas Mann üdvözlése. Mint gyermek, aki már pihenni vágyik, és el is jutott a nyugalmas ágyig, még megkérlel, hogy ne menj el, mesélj. Így nem szökik rá hirtelen az éj, s még kis szíve nagyon szorongva dobbantán, ő se tudja, mit is kíván jobban, a mesét, vagy azt, hogy ott legyél, így kérünk. Ülj le közénk és mesélj. Mondd el, mit szoktál, bár mi nem feledjük. Mesélj arról, hogy itt vagy velünk együtt, és együtt vagyunk veled mindannyian, kinek emberhez méltó gondja van. Te jól tudod,
A költő sose lódít. Az igazat mond, ne csak a valódit, a fényt, amelytől világlik agyunk, mert egymás nélkül sötétben vagyunk. Ahogy Hans Castorp, Madame Chauchat testén, hadd lássunk át magunkon, itt az este. Párnás szabadon át nem üt az aj. Mesélj arról, mi a szép, mi a baj, emelvén szívünk a gyásztól, a vágyig. Most temettük el szegény Kosztolányit, és az emberségem, mint rajta a rák, nem egy szörny állam iszonyata rág, és mi borzadozva kérdezzük, mi lesz még? Honnan uszulnak ránk új ordas eszmék? Fő-e új méreg, mely közénk hatol? Meddig lesz hely, hol fölolvashatol? Arról van szó, ha te szólsz, ne lohadjunk, de mi férfiak, férfiak maradjunk, és nők a nők, szabadok, kedvesek, és mind ember, mert az egyre kevesebb. Foglalj helyet, kezd el a mesét szépen, mi hallgatunk, és lesz, aki csak éppen néz téged, mert örül, hogy lát ma itt, fehérek közt, egy európait. József Attila, eszmélet. Földtől eloldja az eget a hajnal, s tiszta lágy szavára a bogarak, a gyerekek kipörögnek a napvilágra. A levegőben semmi pára, a csilló könnyűség lebeg. Az éjjel rászálltak a fákra, mint kis lepkék a levelek. Kék-piros-sárga összekent képeket láttam álmaimban, és úgy éreztem, ez a rend. Egy szálló porszem el nem hibbant. Most homályként száll tagjaimban álmom, s a vasvilág a rend. Nappal holdkél bennem, s akin van az éj, egy napsüt idebent. Sovány vagyok, csak kenyeret eszem néha, eléha a locska lelkek közt. Ingyen keresek bizonyosabbat, mint a kocka. Nem dörgölődzik sült lapocka számhoz, s szívemhez kisgyerek. Ügyeskedhet. Nem fog a macska egyszerre kint s bent egeret. Akár egy halom hasított fa hever egymáson a világ. Szorítja, nyomja, összefogja egyik dolog a másikát, s így mindenik determinált. Csak ami nincs, annak van bokra. Csak ami lesz, az a virág. Ami van, széthull darabokra. A teherpályaudvaron úgy lapultam a fatövéhez, mint egy darab csönd. Szürke gyomért számhoz. Nyers, különös édes. Holttal lestem az őrt, mit érez, s a hallgatag vagónokon árnyát, mely ráugrott a fényes, harmatos szérek konokon. Ím itt a szenvedés belül, ámod kívül a magyarázat. Sebed a világ, ég, hevős, te lelkedet érzed, a lázat. Rab vagy, amíg a szíved lázad, úgy szabadulsz, ha kényedül nem raksz magadnak olyan házat, melybe házi úr települ. Én fölnéztem az est alól, az egek fogaskerekére.
Csilló véletlen szálaiból törvényt szőtt a múlt szövőszéke, és megint fölnéztem az égre, álmaim gőzei alól, s láttam. A törvény szövedéke mindig fölfeslik valahol. Fülelt a csend. Egyet ütött. Fölkereshetnéd ifjúságod. Nyírkos cementfalak között képzelhetsz egy kis szabadságot, gondoltam. S hát, amint fölállok, a csillagok, a göncölök úgy fénylenek fönt, mint a rácsok a hallgatak cella fölött. Hallottam sírni a vasat. Hallottam az esőt nevetni. Láttam, hogy a múlt meghasadt, csak képzetet lehet feledni, és hogy nem tudok mást, mint szeretni görnyedve terheim alatt. Minek is kell fegyvert veretni belőled, aranyöntudat. Az meglett ember, akinek szívében nincs se anyja, apja. Ki tudja, hogy az életet halálra ráadásul kapja. És mint aláltárgyat visszaadja bármikor. Ezért őrzi meg. Ki nem istene, és nem papja, sem magának, sem senkinek. Láttam a boldogságot én. Lágy volt szőke és másfél mázsa. Az udvar szigorú gyöpén imbolygott göndör mosolygása. Ledőlt a puha langytócsába, hunyorgott, röffent még felém. Ma is látom, mi tétovázva babrát pihéi közt a fény. Vasútnál lakom. Erre sok vonat jön, megy, és elnézem, hogy szállnak fényes ablakok a lengedező szösz sötétben. Így iramlanak örök éjben kivilágított nappalok. S én állok minden fülkefényben. Én könyöklök. És hallgatok. Hölgyeim és uraim, ennyi volt a ma délelőtt. Nagyon köszönjük, hogy együtt voltak velünk. Megrendítő volt érezni, hogy így együtt vannak a versekkel, kollégákkal együtt. Köszönjük szépen! Éljen a költészet! Kollégáim, gyertek be!